Semmi nem indokolja, hogy az iskolák működtetését az önkormányzat a Kliknek átadja, ahogyan korábban a fenntartói feladatok átadása is indokolatlan volt Eger esetében. Így a csütörtöki közgyűlésen az erről szóló előterjesztést az LMP nem fogja támogatni, jelentette ki Komlósi Csaba. A Lehet más a politika önkormányzati képviselője szerint várhatóan drágább is lesz az iskolák működtetése, mert a tényleges feladatokat továbbra is a város cége az Equi látja majd el, de vállalkozói szerződés keretében. Azt gondolom, hogy az iskola működtetői fenntartó jogok azok az önkormányzat és ennek a szerves részét képezik, azzal, hogy ezek elkerülnek egy állami szervez az önkormányzatiság csorból, illetve csorból a helyi társadalom beleszólási lehetősége az iskola működésébe, hogy hatást tudjanak gyakorolni egyáltalán az iskolában történtekre. Az LMP szerint Eger, az egri önkormányzat egyszerűen lemondott az iskoláiról, a városvezetés nem a helyi érdekeket támogatja, hanem a kormány központosító törekvéseit.